Chicago egy város, ami sokkal élhetőbb és izgalmasabb, mint gondoltuk. 3 nap alatt kiderült, miért tartják Amerika egyik legjobb városának. De vajon tényleg így van? A történet az, hogy egy héttel ezelőtt mind a ketten kutyabetegek voltunk. Még most is amúgy egy kicsit. Én még egy kicsit most is. És nagyon be voltunk kakkantva, hogy hogyan is fogunk egyáltalán ide jutni. Jelenleg Chicagóban vagyunk, Zürichből egy közvetlen repülőjárattal jöttünk ide el. A kocsinkat ugye zürichi repülőtérnél egy hotel parkolójába letettük. Ugye a villamosjegy az itt a parkolás díjába közvetlenül benne volt. Zürichből a Swissszel repültünk ide közvetlen járattal, és nagyon meg voltunk vele elégedve, mint legutóbb is. Nagyon jó volt az ellátás, kedvesek is voltak. Időben indultunk, időben megérkeztünk. Tökéletes. És az ebéd pedig csirkepaprikás volt, egy kis hazai íz. Így van. És most jelenleg nem vagyunk a legkipihentebbek, de viszont nagyon jól aludtunk az éjszaka. 10 órás repülőút van mögöttünk, és még a mai napból 5 óra. Igen, hiszen délelőtt 10-kor indultunk, és körülbelül olyan fél 1-kor szálltunk le, aztán mire átjöttünk a határellenőrzésen, ugye a border controllon, illetve átvettük az autónkat, ez is elvitt egy csomó időt. Most van jelenleg 2:30, tök jó, süt a nap, gyönyörű szép gyönyörű idő van, itt vagyunk még a repülőtéren. A repülők itt szállnak fel mellettünk, egy outletnak a tetejére jöttünk tulajdonképpen, hogy fel tudjuk itt venni ezeket a dolgokat, amiket el szeretnénk mondani. Akkor mutassuk meg szerintem ezt az autót. Ezt kaptuk most. Ragaszkodtunk ezen az úton, hogy európai autó legyen, meg mégiscsak olyan, amit otthon is megszoktunk. Ez egy 530-as BMW, egy i, egy benzines. Nézzük meg, hogy milyen tök jól néz ki. Wow! Wow. Nagyon kényelmes, szóval nagyon kényelmes bőrülésünk van, automata természetesen. Van benne head-up display is. Igen. Szóval szinte minden extra benne van, ami a miénkben is. Igen, és texasi rendszámunk van. A múltkori videóban is mondtam, hogy ők biztosan tudnak valamit, mert akkor utah-i rendszámunk volt, most meg texasi rendszámunk van, mert megint valamit sejtenek. Középen a BMW-jel alatt van a nyitó. És szerintetek ti ebből mire asszociáltak egyébként, hogy texasi a rendszámunk? Csak nem megyünk Texasba. Nézzétek meg, 2 nagy ilyen utazóbőrönt, és 2 darab kicsi, meg 2 hátizsák. Tökéletesen ide bepasszol a cucc. Like a long run up here, just stay still. Take the smallest breaths, the shortest steps. It's enough. Megérkeztünk ide egy parkhoz, a Michigan-tó mellé, ahol rengeteg mókus szaladgál, rengeteg múzeum van itt, és itt van Amerika legöregebb planetáriuma, 1930-ban épült ki. A nevét Max Adler üzletemberről kapta, aki támogatta ennek a felépítését, és ide bárki bemehet, megnézheti a bolygókat, meg a csillagokat, mert saját teleszkóp központja van. Ez pedig itt mellettem Kopernikusznak a szobra, aki egy híres csillagász volt. Hát sajnos most zárva van a planetárium, így nem tudunk bemenni. Ki is van írva, hogy zárva. Hey there, buddy, are you doing all right? Ahogy most közelebb jöttünk az épülethez, lehet látni, hogy gyönyörű szép márványból van, és körbe itt a sarkakon
itt vannak a horoszkópok. Azért gondoltuk, hogy itt kezdjük a városnézést, mert itt egyben meg tudjuk nézni a tavat is, meg a városnak a látképét. Illetve a távolba, hogyha elnézünk, ott pedig lehet látni egy kis aranyos világító tornyot is. És most, hogy megnéztük a várost, meg a tavat, és mehetünk a szállásra. We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know that every Ez time. milyen bogyó itt szerinted? Nem tudom. Meg lehet enni? Nem, valószínűleg. Akkor miért akartad velem megetetni? Én nem akartam veled megetetni. Hát de ezt. mikor a kocsival jöttünk. Én azt mondtam, hogy nézd, finom bogyó. Nem mondtam, hogy edd meg. Nem azt mondtam, hogy most pedig a életed árán is Akkor meg kell. mitől finom? Finom. Szeretik a madarak. Teszünk egy kört most itt a planetárium körül, és azt vettük észre, hogy ahhoz képest, hogy elég közel vagyunk a városhoz, ahhoz képest elég csend van itt, nem? Igen, szerintem is az van. Főleg így itt a tó partján, és semmi nem zavarja az embereket, rengetegen kijárnak ide-oda lentre futni, pedig hétköznap van, és egyszerűen élvezik ezt a csodálatos 20 fokos napsütéses időt, ami egy picit szeles, Igen. de nem hideg szél. Nagyon szóval jó. Nagyon kellemes idő van. És jazzkiznek a tavon. Ez amúgy egy hatalmas nagy tó, és a Huronnal tulajdonképpen összeköttetésben van. Ugye a Huron-tó az pedig már egy része, a nagyobbik része Kanadához tartozik. Itt vannak a vadludak, akikről előbb beszéltem, hogy szép sorba repültek. Most meg szép sorba úszkálnak. Szóval nagyon tiszta a tó. Ott pedig hátul, hogyha megfordulok, ott a homokos parton még fürdeni is lehet. Most pedig megyünk tovább a Szökőkúthoz, ami rengeteg filmből ismert. Gyertek! And I saw you walking the line, and the truth may come as a surprise. Na, itt parkoltunk le a kocsival, körülbelül 2 percet kell sétálni, és odaérünk a Szökőkúthoz, és le kellett, hogy vegyem a kabátomat, mert olyan jó idő van, körülbelül 24 fok, hogy már melegen van kabátba, úgyhogy tök jó. Nem elég, hogy őszi szünegben vannak a fák, jó az idő, nem esik az eső, még jól is érezzük magunkat, mert kezdünk meggyógyulni. Szóval tudjátok, hogy honnan íres ez a Szökőkút, melyik sorozatból? Like a horse and carriage, this I tell you, brother. You can't have one without the other. Hát a Rémrendes családból, aminek a főcíme ezzel a Szökőkúttal kezdődik, és a háttérben pedig lehet látni a belvárost. És ez az egyik régi kedvenc sorozatom volt, és ezért is szerettem volna megnézni ezt a spotot. Ez egy ilyen komédia, ami egy chicagói külvárosban játszódik. De nem csak a rémrendes család játszódott itt Chicagóban, hanem a Vészhelyzet, a Szégyentelenek és a Batman egyik része is. Valamint a Reszkessetek betörők, az a bizonyos Kevin is itt lakott ebben a városban, és itt játszódott az egyik része, amelyeknek a helyszínéről mi videót is fogunk majd csinálni egy későbbi epizódban. És ha már erről a parkról beszélünk, akkor mondjuk el a nevét is, hogy ez itt a Grand Park, ez pedig a Buckingham Szökőkút. És ebben a parkban nem szabad gyűléseket tartani, nem szabad füvezni, nem szabad kiskocsival árusítani, és nem szabad inni, mert különben $500 megbüntetnek, viszont szabad pihenni, jól érezni magadat, és el tudsz menni WC-re is. Ami nem a legtisztább, de legalább van, és van minden. Van szappan, van víz, és van WC-papír is. És a Szökőkutat a 20. században építették Edward Bennett tervei alapján, a városnak a 100. évfordulójára. There's dinner in the yard, out behind the cars. Tonight we're gonna do something different. I will make the things that I know how. És ahogy itt sétálunk, észrevettük, hogy azért ahhoz képest, hogy nagyváros, elég sok park van, tele van állatokkal, mókusokkal, illetve ilyen kanadai libákkal, kanadai vadludakkal. Itt motoszkálnak, és akkor szedik a kaját. Itt az utcán parkolunk le, és nagyon közel vagyunk a Millennium Parkhoz,
$7 kerül egy óra, de tényleg közel vagyunk ahhoz is, és a hét minden napján fizetni kell. Pont mondtam most az előbb a Mercinek, hogy rengeteg a zöld felület, amit ő is említett, és itt vagyunk most a Millennium Parkba, és a város közepén vagyunk szinte, és mindenhol zöld vesz minket körül. És ez milyen jó már. És mondd el a rádió hallgatóknak, hogy hova megyünk most. És megyünk, megnézzük a Bobby nénit. Az ugye ott lesz majd hátul, és ahogy korábban már említettem, most a Millennium Parkban vagyunk, és ez itt mögöttünk pedig a Millennium Parknak a központja. Azért milyen szerencsétlenek vagyunk, ez is azt mutatja, legalábbis ilyen dolgokban, hogy most már legalább ti is elhiszitek azt, hogy amikor valahova nem megyünk be, akkor vagy az idő miatt, vagy azért, mert tényleg zárva van. Nézzétek meg, itt ez a bab, ugye ez a szobor, teljesen körbe van kordonozva, és itt fotózkodnak fölül ezen a sarok akármicsodán, mert nem lehet oda menni, ugye be lehet alá sétálni normális esetben, de most valamiért le van zárva az egész. Na, mert Cike, kiderült, hogy miért van lezárva a Bobby néni? Igen, kiderült, mert ilyen kis lyukakon be lehet kukucskálni. Felújítják a babot, le van takarva az alja. Hivatalos nevén Cloud Gate, vagy hétköznapi nyelven The Bean, azaz a bab. Ez az egyik leghíresebb chicagói látványosság, hiszen ez egy hatalmas nagy bronzszobor, amit Anish Kapoor tervezett és álmodott meg. Ez egy ilyen műalkotás itt a Millennium Parknak, illetve a városnak a központjában, és fényesre van teljesen csiszolva ez a bronzszobor, és ezáltal ilyen látványos, át lehet alatta sétálni, lehet fotókat csinálni, nagyon izgalmas, érdekes. Én nekem ez egy picit csalódás, hogy most éppen le van zárva és felújítják, mert nagyon szerettem volna én is átsétálni alatta és megnézni, hogy néz ki közelről. Itt is mindenféle finomságot árulnak, nyami. És ahogy korábban is már említettem, itt vagyunk a belvárosnak, vagy itt Chicago városának a szívében. Megy a buli itt az utcasarkon, és megnézzük a város fölött közlekedő metrót. Most gyertek! És ez itt pedig a chicagói nyilvános könyvtár, a Chicago Public Library. És itt is milyen magas épületek vannak, oda néz. Igen, pont ezen gondolkodom, hogy ezen a tűzlétrán azért én nem biztos, hogy itt össze-vissza fel szaladgálnék. Ugye tudjátok, hogy a magastól be tudok kakkantani. Chicago egyébként Amerikának a harmadik legnagyobb városa, úgy elővárosokkal körülbelül, szűk körzetben elővárosokkal körülbelül 3 millióan lakják, és ezzel a város felett közlekedő metróvonallal is sok irányból be lehet jutni ide a belvárosba. Hírekben valószínűleg ti is már láttátok, hogy hallottatok róla, hogy az Amazon egy csomó, több ezer darab ilyen elektromos Rivian dobozos autót szerzett be, és itt városon belül lokálisan 0% károsanyag kibocsátással tudnak közlekedni. Nem tudom, hogy te hogy vagy vele, de ahogy itt sétálunk egyre beljebb a belvárosba, nekem New York jut egy kicsit eszembe erről a részről, csak egy kicsit nyugodtabb verzióba. Itt nincsen annyi őrült az utcákon, meg nem akkora a nyüzsgés, mint ott volt. Cowboys and Indians spun round and round in the rain days. Rustle them big longhorns all across the Redlands. Szóval itt van szembe Chicagónak a legrégebbi színháza, ami az 1800-as évek közepétől működik itt. Sokat magával itt a belvárosban, és rengeteg híres színész szokott idejönni és játszani különböző darabokban. És ezek is ilyen tipik amerikai dolgok, hogy itt a főútról nyílik egy ilyen kis utca, ilyen kis sikátor jellegű, kukákkal, tűzlétrákkal, meg mindennel, és szinte semmi forgalom nincs itt. Ez is ilyen tipik amerikai, olyan dettó, mint ahogy a filmekben. Mert csak tudjátok, hogy mi hiányzik? Hogy ott hátul jöjjön a metró. Előbb ezt hiányoltam. Most már tényleg tipik Amerika. Megvan az életérzés, az biztos. Sétálunk a folyó felé, és nézzétek meg ezt az érdekes épületet, hogy
a legalján parkolók vannak, fölül pedig apartmanok, valószínű, hogy a lakóknak az autói állnak ott. És nagyon érdekes, nagyon szokatlanul néz ki. Megérkeztünk a folyóhoz, és most át fogunk menni Chicagónak az első hídján. Nekem van egy sokkal jobb ötletem annál, hogy itt ezen az első hídon, ami 1864-ben épült, átmenjünk. Gyertek, megmutatom, hogy mi. I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. Na, ez volt a Tominak a nagy ötlete, hogy lejöjjünk ide közvetlenül a folyó partjára. Szóval előbb ott álltunk fent ezen a hídon, de úgy döntöttünk, hogy végig fogunk sétálni itt Chicagónak a belvárosában, egészen a folyó mellett. És érdekes, hogy itt vagyunk a belvárosban, de itt is azért viszonylag csend van, és megmutatom nektek, hogy pontosan hogy néz ki ez a Riverwalk. Szóval itt van egy térkép, és mi ide jöttünk le. 9 darab híd van itt a folyó felett. Most pedig a Tomival azt beszéltük, hogy nem a tó felé fogunk menni, hanem elindulunk abba az irányba, és arra fogunk elsétálni, és megnézzük a hajókázást. Most kötött ki itt ez a vitorlás, lentről a tó felől jött, jönnek ide enni, van itt egy ilyen jó kis beülős hely, és ott a másik oldalon pedig hajókikötő van, azokat a hajókat pedig ki lehet bérelni. Ez egy hatalmas nagy jacht. Megy ki a tóra. Sokatoknak Chicagóról a maffia és a banda háborúk is eszébe juthatnak, és itt élt Al Capone is, és ő azért lett híres Al Capone, mert az 1920-tól 1933-ig tartó amerikai szesztilalom idején hatalmas nagy vagyonra tett szert alkoholkereskedelemből, ugye tiltott alkoholkereskedelemből, tiltott szerencsejátékból, tiltott kocsmaüzemeltetésből, és ő uralta ezt az egész hatalmas nagy várost, ő és a bandája. És 1931-ben letartóztatták őt, és börtönbe is került, ezáltal ő lett az első olyan nagy bandavezér, akit adócsalásért egyszerűen fogtak és lecsuktak. 39-ig ült börtönben. Az ott középen a Washington bácsi. György Washington. Ott. És itt láthatjátok, hogy a régi épület meg az új épületek milyen jól megférnek egymás mellett, és ott ebben a régi épületben ott van az egyik chicagói újságnak a székhelye. Szokták emlegetni, hogy bizonyára ti is hallottátok már, hogy Chicago a szeles város, és ne ezt a szelet értsétek, ami most is fúj, hiszen nem a szószoros értelmében kell venni ezt a kifejezést, hanem a Chicago Tribune-nek. Ugye annál az épületnél jártunk az előbb, az egyik újságírója írta a cikkében, hogy itt a tizedestől a kapitányig minden rendőr szellőzteti a hiúságát, megbízhatatlanok, és csak a saját önös érdekével törődik minden egyes ember, aki itt él. Egy Milwaukee újságíró is ugyanezzel pár évvel később viccelődött, hogy Milwaukee sokkal jobb város, mint Chicago, hiszen itt az emberek hiúak, és ott Milwaukee-ban pedig sokkal rendesebb emberek élnek. Szellőztetik a hiúságokat, megbízhatatlan, semmire kellő ember. Így jellemezték őket. Sokára visszaérünk a kocsihoz, de előtte közelebb megyünk ide a kanadai vad gúnárokhoz, vagy vadlibákhoz, és megnézzük őket, hát ha nem támadnak meg minket. Oda nézzetek, mennyien vannak. Itt megy a 3 tagú család, és ott hátul is vannak még rengetegen. Na, megérkeztünk ide Chicagónak a kínai negyedébe, gondoltuk, hogy körülnézünk egy kicsit itt is. Ugye ide érdemes éhgyomorral jönni, hogyha ember imádja a kínai kaját, mert
itt abból van bőven, és biztos, hogy finomat fogsz kapni, de nézzünk egy kicsit körül. Nézzétek meg, milyen gyönyörű ez az épület itt a sarkon. Ott a kínai kapu, azt fogjuk most megnézni, az a kínai negyednek a bejárata. Na itt ez az utca például végig tele van éttermekkel, és azt tudni kell, hogy itt azért az emberek nagy része nem is beszél angolul, csak kínaiul. Tényleg úgy élnek, mintha Kínában lennének, csak sokkal jobb körülmények között. Hát azért a belvárosban a sikátorok ennél sokkal tisztábbak voltak, mint itt a kínai negyedben, de hát ez is, mint minden nagyvároshoz, hozzátartozik. És büdös is van. Hát az. És most azért nem megyünk sehova se beenni, mert mi más gondoltunk ki. Egy tipikus itteni kaját fogunk megkóstolni, és szerintem menjünk, mert úgy hallom, hogy a Tomi éhes már. Hát igen, eléggé. Megérkeztünk a Navy Pierre, ugye ez a következő állomásunk itt Chicagónak a belvárosában. Ugye ez egy olyan hely, egy ilyen hosszú, hatalmas nagy ilyen félszigetet képzeljetek el. Egy móló. Szóval egy ilyen mólót képzeljetek el, egy ilyen nagyon hosszú mólót, mint Los Angelesben is, ami benyúlik ide a Michigan tóba, és van rajta ezen is óriáskerék, ilyen hatalmas nagy mól, kajázási lehetőség, hiszen mi ezért jöttünk ide, de hogy hol is fogunk enni, az mindjárt kiderül. Meg is találtuk a mi helyünket, ezt a pizzériát, illetve olasz éttermet néztük ki, de most nem tradicionális, nagyon vékony tésztájú olasz pizzát fogunk enni, hanem amit itt találtak ki, ezt a rohadt vastag chicagói pizzát fogjuk megkóstolni. Kikértük a pizzát, itt van a blokk, és visszajövünk körülbelül fél óra múlva, mert azt írták az interneten, hogy olyan fél óra, 40 percet vesz igénybe, míg kész van ez a pizza, addig csinálunk egy sétát itt a mólón. És gyertek, csak beszéltem róla. Itt a fák mögül kibukik az óriás kerék. És mivel még nem említettük, hogy milyen hatalmas ez a Michigan tó, ez itt. Hát ez a világon az 5. legnagyobb tó, és a 3. legnagyobb az észak-amerikai tórendszerekből. Teljes egésze, ahogy már korábban is említettük, Észak-Amerikában, tehát az Egyesült Államokhoz tartozik, a többi tó, mint a Huron és társai, azok pedig egy része az Egyesült Államokban, egy része pedig Kanadában található meg. Megérkeztünk most már ide az étterembe, várjuk a pizzánkat. Erre a fémizére fogják rátenni ezt a vastag tésztájú pizzát, és a háttérben a felirat, egyél pizzát, mi mindjárt azt fogjuk tenni. Észrevettem valamit, ez itt parmezán. Te ennél belőle? Hogy micsoda? Ennél belőle? Ebből? Aha. Nem. Ebből nem ennék. Azt hittem már a mi pizzánkat hozzák végre, mert ugye előre megrendeltük, hogy ne kelljen itt ülnünk fölöslegesen és várnunk 40 perceket. Ahhoz képest 10 perce itt ülünk, és még mindig nem hozták a pizzánkat. Pedig direkt megbeszéltük, direkt megrendeltük, elmendünk több mint fél órára sétálni, és egyszerűen nem, nincs kész. Pont az előbb kérdeztem a Mercitől, hogy jön már a kaja, azt mondja nem, és abban a pillanatban letették ide a kaját elénk. Na, szóval erről van szó, egy ilyen klasszik chicagói pizzát választottunk ki,
pepperonival, azaz ilyen paprikás. Jó, odafigyelj, milyen vastag. Látom. Az ilyen paprikás szalámival, meg gombával, meg ilyenekkel van. Kóstoljuk meg. Szeretsz nekem? Mehet neked? Ja. Gyere. Oda néz. Nagyon jól néz ki. Soha nem ettünk még ilyet. Hát ezt ne haragudjatok, amúgy a pizzát kézzel szoktuk enni, de ezt nem lehet másképp. Csak és kizárólag késsel, villával. A sajt is van benne bőven. Nagyon finom. Tényleg jó? Tényleg nagyon jó. Paprika. Jobb, mint egy olasz pizza? Akkor nem jó. Azért mondom. Nápolyi pizza? Egy nápolyi pizzát soha nem cserélnék el egy ilyenre, de ez is nagyon finom. Most teszem a második szeletemet a pizzából, és jó íze van, nem arról van szó, hogyha az ember nagyon éhes, amúgy meg így annyira szerintem nem jó. A tészta se, meg a szós se, szerintem ízetlen, nincs benne elég fűszer, savanyú, ja, a hagymának sincs semmi íze, úgyhogy csak így összerakták, és akkor csináltak belőle egy pizzát. Ismerős ez a ház itt mögöttem? Hogyha igen, akkor tartsatok velünk a mai részben a Reszkesetek betörők forgatási helyszíneire. Ha megnézzük akkor élőben, hogy hol forgatták ezt a klasszikus filmet, amit mi minden évben meg szoktunk nézni, és biztos vagyok benne, hogy sokan, ti is így vagytok ezzel. A filmet 1990-ben mutatták be, és valós helyszíneket használtak hozzá, köztük ezt itt mögöttem, ugye ez volt az a híres McAllister ház. Ugye itt vették fel a filmnek a legfontosabb jeleneteit, és jelenleg Chicago külvárosában vagyunk, Winnetka városrészben. Kevint Macaulay Culkin alakította, aki a 100 legnagyobb gyerekszínészek listáján a második helyre került. A betörők pedig ugye Joe Pesci volt és Daniel Stern, akik közül Joe nehezen fogta vissza magát a káromkodásaival. Kevint folyton megfélemlítette, hogy hiteles legyen a színészi alakítása. Ebben a házban itt mögöttem, amikor forgatták a filmet, képzeljétek el, hogy még bent lakott a család, annak ellenére, hogy forgattak, és még meg is kínálták a színészeket, meg a stábot valamivel, és 2011-ben kapott új gazdát, 1,6 millió dollárért kelt el ez a ház, és akkor utána lett elkerítve, most már nem lehet közelebb menni. Ott hátul van az a rész, vagyis az az ajtó, ahol a pizzafutár hagyta a pizzát, és képzeljétek el, hogy azt a filmet a film kedvéért külön leforgatták, szóval a valóságban nem létezik olyan film. Ki a fene az? A kis Nérótól küldtek, uram, meghoztam a pizzát. Tedd le a küszöbre és tűnj a büdös francba. Oké. De hát mi lesz a pénzzel? Itt van mögöttem az az ablak is, amin már belépett a házba, és amikor belépett, akkor a karácsonyi díszekre lépett ugye rá, de ott nem műanyagot használtak, hanem üveget, tehát ott is azért azt a hatást akarta elérni, hogy valóságosnak tűnjön minden. Ugyanúgy, mint a póknál, amit az arcára tettek, csak az volt a különbség, hogy amikor megcsinálták, akkor nem sikított. Ilyen marha sok pénzért ezt a gyönyörű házat, aki megvette, annyira nem biztos, hogy örül neki, hogy nap mint nap ide emberek jönnek, fotózkodnak, valószínűleg a kerítés is azért van, mert a másik oldalon egyik ház sincs bekerítve, sőt még itt mellette sem, szóval nem biztos, hogy annyira örül neki, hogy ide járnak az emberek és folyamatosan fotózkodnak. Igen, és ott mögötted még van feltéve minden irányba kamera és érzékelő is, így van. És ugye nem csak ez van elkerítve, hanem már ott hátul a hátsó kert, hogyha megnézed, azt is lekerítették, illetve, hogyha hátra nézel. Akkor ott egy jetski. Igen. Szóval biztos, hogy lakik itt valaki.
Szóval ez az a környék, ahol volt ez a film, ahol játszódott, és nagyon jó kis környék amúgy, egy gazdagabb környék, nagyon jó környezetben van ez a ház. Nekem nagyon tetszik, hogy tele van minden fákkal. Tiszták az utcák is, normális emberek járnak az utcán, itt kutyát sétáltatnak, egyesek futni mennek, most vasárnap van olyan hely, ahol kirakodóvásár van, ezek szerint ez is egy ilyen külön amerikai program, hogyha hétvége van, akkor hogyha van kacatja embernek feleslegesen, akkor kiteszi és eladja. Ugye a filmben emlegették, hogy a Murphyék is elmentek, ők is itt hagyták karácsonyra a házat, ez volt az a Murphy ház. Egészen pontosan szembe McAllisterékével. Nézzétek meg, hogy itt a Murphy ház, és ott a McAllister ház is. Most pedig nézzük meg a filmnek a többi helyszínét is. És most körülbelül egy 2 perces kocsikázásra és egy 5 perces gyalogútra vagyunk a McAllister háztól. Ez itt az a szupermarket itt mögöttem, ahol Kevin megvette a fogkeféjét a filmbe. Ide most nem fogunk bemenni, mert nyilván a 90-es évek óta átrendezték az üzletet, de mindenképp el akartunk jönni erre az ikonikus helyszínre is. Jó ízűek ezek a gyors fagyasztott ételek? Nem tudom. Egy újabb helyszínre érkeztünk, és arra lettünk figyelmesek, hogy ez nagyon rendezett ez a környék, szóval ez itt tulajdonképpen Winnetka városrésznek a belvárosa, itt vannak ilyen kis boltok, és minden olyan szép, olyan tiszta, rendezett. Nézzétek meg, hogy téglaépítésű házak vannak itt mindenhol, tisztaság van az utcán, és a következő helyszín, ez itt biztosan ismerős nektek. Na, itt találkozott a Mikulással, de menjünk közelebb egy kicsit. Szóval ez egy ilyen kis park, ugye a filmbe fel volt díszítve, karácsonyi hangulatú volt, és itt parkolt a Mikulás azzal a tragacsával, és itt adta Kevinnek a TikTokokat. Azért ezen a környéken én is ellaknék. Nyilván nem abban a házban, amiben a McAllisterék laktak, hiszen az nagyon felkapott, és nagyon sokan járnak oda, de egy ilyen környezet, ilyen gyönyörű szép házakkal, parkokkal nekem is nagyon tetszik. És akkor mi a következő helyszín? Arrébb sétáltunk, itt vagyunk a vasúti hídnak a túloldalán, ez is egy ilyen belvárosi része Winnetkának. Emlékeztek erre az épületre? Na ez volt a gyógyszertár a filmben, és ezt már átalakították, most már úgy látom, hogy ilyen cukrászda és fagyizó jellegű hely lett belőle. De ez az egész most, ahol vagyunk, tényleg szuper. És ugye amikor kirohant innen ebből az épületből, miután megvette a fogkeféjét, hogyha jól tudom, átjött ide ebbe a parkba. Ez itt a Hubbard Woods Park. Ez volt az a rész, amikor megijedt Kevin, és itt a parkon keresztül futott. Azóta a parkot átalakították, és egy játszóteret is ideépítettek. Azért meseszerű itt lenni azon a helyszínen, vagy azokon a helyszíneken, amit a filmben láttunk, minden karácsonykor. De várjatok csak, menjünk át oda a másik oldalra. Akkor valószínűleg, szerintem itt volt a korcsolyapálya, és gyertek csak! Látjátok ott azt a vasúti hidat? Megijedve azon szaladt át. Na szóval itt van ez az épület, ami mellett ugye elment, és itt vették fel azt a jelenetet, amikor átfutott a vasúti felüljáron. Ez lenne az, és ugye, hogyha itt átmész,
akkor oda lyukadsz ki Kevin házáékhoz, körülbelül 5 percre lehet az a ház innen, tehát nincsenek olyan nagy távolságok, nem kellett olyan nagy távolságokat tenni, ettől is tűnik így az egész olyan valóságosnak. És most már itt vagyunk a következő helyszínünknél, ennél a Grace templomnál, ami a belsőt kölcsönözte a filmnek, itt forgatták a belső jeleneteket. Nézzük meg, hogy valóban így van-e. És most keressük a bejáratot, mármint megtaláltuk, csak az egyik az zárva van. Most akkor nézzük meg, hogy hát, ha itt szerencsénk lesz. Nincs több bejárat. Biztos? Aha, úgyhogy sajnos zárva van. Nézzük meg még egyszer, hát ha kinyílik mégiscsak az ajtó. Zárva. Amúgy így néz ki kívülről a templom, kicsit hasonlít a másikhoz, és most találtunk egy harmadik bejáratot, megnézzük ezt is. Valami van bent itt, de ez biztos, hogy nem a bejárat. Sajnos ott se tudtunk bemenni, mert ott egy iroda volt. Elnézést kértünk természetesen, és menjünk tovább akkor. És a reszkesetek betörők utolsó helyszínére érkeztünk, a templomhoz. Szóval ennél a templomnál forgatták itt a külső jeleneteket, ugye ott volt jobb oldalt a Betlehem, és hát így néz ki, hasonló, mint a másik templom. Oda nem tudtunk bemenni, sajnálatunkra, viszont azért ide megpróbáljuk, hogy hát ha. Nagyon kíváncsi vagyok, és nagyon remélem, hogy nyitva lesz. Megint csukott ajtókat döngetünk. Hát reméljük, hogy annak ellenére, hogy ugye a templomokban nem tudtunk bemenni, azért egy kicsit felidéztük ezt a filmet, ennek a filmnek a hangulatát. Számunkra ez egy nagy élmény volt, hiszen tényleg minden évben megnézzük, és nagyon örülünk, hogy most élőben láthattunk. Így összességében nagyon tetszett nekünk ez a város. Ugye, ahogy említettük korábban is, ez a harmadik legnagyobb város az Egyesült Államokban. Ahhoz képest szerintem rengeteg a zöld felület, rengeteg park van, jól lehet az embernek magát érezni, mégis megvan az a nagyvárosi feeling, de mégse olyan nagyon zsúfolt. Szóval így összességében egy nagyon jó és nagyon élhető városnak tűnt, jó a tömegközlekedése is, ami itt Amerikában, az Egyesült Államokban eléggé ritka. És akkor most pedig indulás tovább, egy újabb állam, újabb város, Wisconsin, Milwaukee, északra Chicagótól körülbelül 90 mérföldre található, jó másfél órás kocsi útra, oda fogunk most menni, és azt fogjuk nektek megmutatni, onnan pedig egyenesen irány tovább egy újabb államba. De mindezek csak a következő részben fognak következni. Hogyha tetszett ez a chicagói videó, akkor nyomjatok egy lájkot itt a videó alatt, iratkozzatok fel, és ne felejtsétek el megnyomni az alpesi tehémnek a kolompját, ami mondjuk itt az Egyesült Államokban legyen egy ilyen igazi bivajnak a kolompja. Azt nyomjátok meg, jók legyetek, szevasztok, ciao ciao.